Csonkolom a kezét! Ne legyél ma életbevágó! Margit, miért ülsz ilyen egyenesen? Nyilván tartásom van. Nagypapa! Átlátok rajtad! Lesz az állatkertbe struccis, nyúlis, tigris. Jaj. Becsület szavanna, olyan nagy az örömöm. Micsoda? Add csak ide. Na, adjad ide azonnal. Örömöt akarok szerezni. Az iskolában mondta a tanítónéni, hogy az oroszlán az állatot kirágja. Kislányom, csönd! Különben kiteszem a szűrődet. Hát Pista, sok jó ember van, de te kis helyen is elférsz. Bú! Kodás! Jaj! Ökörbe szorult a kezem! Nesze! 1000 forint üti a marhát! No, ávát te kicsinálom. Mindjárt indulok. Jaj! Orgyilkos! Az igaz. Pityu, add csak ide! Megtakarítok egy kis pénzt. Ebetke, kösd az ebet a karomhoz. Aztán majd én húzom a rövid ebet. Hoppú! Te egy szigorú tekintetű vagy. Lefekszek egy órára. Csak nem hajt a tartár. Evés közben jön-megy az étvágy. Na, én is elhúzom a belemet. Pityu, ide még, Pityu! Morgi! Hát szénné égette! Szénné égette! Mi lett ez, Margit? Egy gasztromúmia! Pityu, nem ért le a feketéket! Gyere!